Olyan jó, hogy újra van remény. Hosszú volt az út, ami hozzád vezetett. Nem is értem, hogyan bírtam nélküled. Jó, hogy mosolyogtál rám. Olyan jó, így egymás oldalán. Egy csók, egy kedves szó, nekem ennyi elég, hiszen ilyen boldog sosem voltam még. Úgy érzem, hogy végtelen, melletted az életem. Én annyi éven át éltem vakon céltalan, de most minden percnek új értelme van. Jó, hogy megálmodtalak, olyan jó, hogy megtaláltalak. Amíg így szeretsz, nem lesz bánat, csak öröm, ezt a boldogságot neked köszönöm.